Hogy miről is szól ez a sorozat, a Nevelés az élet szolgálata című könyvsorozatunk, amelynek most már 3 kötete jelent meg, de még további többször 3-ra számíthatunk. Olyan kérdéseket járunk körül, amelyek mindenkit, biztos vagyok benne, hogy mindenkit foglalkoztatnak, és igazából ez az előadásoknak a szerkesztett változata. József Kentenich szerintünk zseniális és nagyon jól alkalmazható pedagógiája alapján vesszük sorra azokat a kérdéseket, azokat a problémákat, amelyek hosszú távon befolyásolják a személyiség alakulását, és erre próbáltunk olyan válaszokat keresni, amelyek egyrészt a tudományos életben is megállják a helyüket, de nem maradnak csupán elméletben, és ne is csak recepteket adjunk, hanem egy szemléletmódot tudjunk, amiben a mindennapi helyzetekben, tehát a különböző vérmérsékletű gyerekekhez és a különböző korú gyerekekhez tudunk egy kis eligazítást adni. Ezen kívül pedig 2 másik könyvünk is van, 2 beszélgetés Tilman Bellerrel, aki ennek a területnek nagy szakértője. Szülők tettek föl a leghétköznapi kérdéseiket, miért rendetlen, miért nem pakolja el, mit csináljunk, hogyha hisztizik, mit csináljunk, hogyha megengedhetetlen hangon beszél, stb. Tehát ezekkel a helyzetekkel mit tudunk elkezdeni, és ezekre igen rövid és olyan jellegű válaszokat ad, amik irányadók lehetnek a mindennapi problémáink során. Illetve a másik, ugyanezzel a Tilman Beller atyával, párkeresők kérdeztek, de biztosan ajánlhatom, hogy nem csak párkeresőknek szól, hanem egyáltalán családban élőknek, házasságban élőknek, házasságot mélyebben megélni kívánóknak, mitől leszünk vonzók, hogyan tarthatjuk meg a kapcsolat mélységét, sőt, hogyan mélyíthetjük el. Tehát ezekre a kérdésekre megint csak azt mondhatjuk, hogy Tilman Bellertől megszokottan nagyon humoros, nagyon kedves, de nagyon-nagyon elgondolkoztató és mély válaszokat kaphatunk. Az előadásokról pedig a www.pécsirita.hu honlapon tájékozódhatnak, amelyen egyrészt témák is találhatók, előadások különböző témái, de talán a legfontosabb, hogy van itt egy előadás naptár is, és szerte az országban megrendezett, különböző témákban megrendezett előadásokról olvashatnak itt, és gyakorlatilag ki csatlakozhat oda, vagy szólhat ismerősének, rokonának, barátjának, hogyha szeretné, hogy eljusson ezekre az alkalmakra, mert lehet látni, hogy melyik helyszínen, melyik városban, hol és milyen témában lesz a legközelebbi előadás.